Most nézzétek meg, manapság már sehol nem adnak ilyen kaját. Hamburger, sült krumpli, kóla. A kölykök nem is tudják, miről beszélek. Lajsz, csak egyszer teszem fel a kérdést. Tudod, vagy talán nem tudod, hogy ki az ász? Ah, Istenem! Mert mindenki tudja, hogy a madár az ász, igen, a madár. A madár az ász, igen, a madár. A madár az ász, igen, a madár. Au! Jézusom, bocsi! Elkérhetem azt egy percre? Ha! Ez fura. Azt hittem, írnak majd róla. Miről kellett volna írniuk? Nos, úgy tűnik, sehol nem említik ezt az új ornitológiai felfedezést. Sehol egy vezető hír bizonyos új repülőfaj hirtelen feltűnéséről. Te meg miről beszélsz? Ó, te nem tudtad? Én azt hittem, hogy ezt már mindenki tudja. Micsoda? Brembe! Igen, a madár! A madár az ász! Igen, a madár! A madár az ász! Jól van, elég, most már tennünk kell valamit. Megszerezzük azt a lemezt és tönkretesszük, ahogy az a doktor zsírvágó tönkretette Star Jones karját. De szexi vagyok! Eltűnt a sok zsír! Taxi! Most mindenkinek megmutatom, milyen csinos vagyok. Jézus Krisztus visszatért a földre! Ezt nem hiszem el! A második eljövetel! Befognád végre, ez nem az, aminek hiszed. Oké, akkor mit keresel itt? Hát, hiszed vagy sem, leugrom nagyjából 100 évente. Tudod, inkognitóban, hogy megszabaduljak a családtól. Most éppen jól is jött, mert az apám leszokott a cigiről és kicsit zaklatott. Ki vette el a csekkfüzetem? Ellen! Mit keres itt ez a kupak toll nélkül? Mondd, Jézus, megtennél nekem valamit? Hogyne, mi lenne az? Na, baszki! Nyugi van, kihozom. És a haverja Peter! Mr. Goldman, nem itta meg a tömegnövelőt. Mindjárt vacsora, de azért ledönthetem? Hogyne, Chris, akár vacsora helyett is, vagy két étkezés között, vagy akár útközben! Aha! Nézd, Brian, ezek a használt zsepik elvezetnek majd Morthoz. Vagy Kegmeyerhöz. Fúj, de undi. Brian, van egy ötletem, talán beválik. Látod az újságot? Igen, tömd a szemét kidobóba. Kihatok itt? Nem! Késő.